Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a búdai. Lóci, hová még mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázrezsóról? Ide az ollót nem szabad. Rettenetes. Megint ledobtad az erkélyről a mozsarat. Hiába szittan fenyegettem. Nem is hederintett rám. Lépcsőnek használta a könyves polcokat. Egész délután. A kaktuszbimbait lenyírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, és az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele, tönkre nyúzott, de azért tetszett a kicsi, és végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam, és az óriásból negyed órára törpe lett. Mi lesz? Gondoltam, ha mindig lent volnál, ahol a gyerek. És ahogy én lehuborodtam, úgy kell fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek köröttem, és minden láb volt, csupa láb, és megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt ennyi. Mint nyomorult kisra mozogtam a szoba börtönfenekén. És ijesztő volt a lelentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy mindent tudnak és erősek, és én gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázok, és hóri-horgas vágyam el. Föld, föld, mint az első hajós kezegek felé szállnak el. És lassan elfutottam élen, hogy mégsem szállok, nem növök. Feszengtem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam bosszút, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem. Ó, hogy meggyűlöltem. És akkor zsugsz, egy pillanat, Lóci lerántotta az ablót, és már iszkolt, tudva, hogy kikap. Felugrottam. Kölyök! Aztán, no ne félj, mondtam csendesen, és magasra emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás.